hosszú évek óta segíti az önkormányzat a szilárdtüzeléssel fűtő rászoruló kispestieket. Minden évben jelképesen személyesen szokta kivinni az önkormányzat vezetése az első adag tűzifát. Idén rendhagyó módon a Misszió Alapítvány részére is érkezett a támogatásból. Galda Péter polgármester, Vincek György és Varga Attila alpolgármesterekkel adta át a fűtőanyagot az alapítványnak. Ez most egy kiemelt program, mert civileknek eddig ilyen segítséget nem nyújtottunk, de most, hogy a Misszió Alapítvány tudjuk, hogy átalakította a fűtési rendszerét időben, ők egy nagyon szép felújítást végeztek és átálltak fatüzelésre, és most ez nekik egy óriási dolog lesz, hogy az egész éves tüzelő mennyiségükre sok segítséget kapnak tőlünk is, így természetben, és örülünk, hogy ez a fejlesztés tényleg lehetővé teszi, hogy viszonylag könnyedebben fogják túlélni ezt a téli időszakot. Amikor kaptuk a híreket a médiából, hogy mi fog történni, akkor nagyon-nagyon megijedtünk, mert a mi gázellátás, meg azok az energiák, amik eddig elhasználtunk, az olyan tetemes összeget tett volna ki, ami az alapítványnak a teljes működését azt tönkretette volna. Ezt számszerűsíteni tudjuk esetleg, hogy mit jelentett ez? Az 10 millió forint. Ez a többlet? Ez lett volna 10 millió forint többlet, ami lehetetlen abból a költségekből, ami rendelkezésünkre áll. És akkor jött a gondolat, próbáltunk fölvenni kölcsönt, és akkor átálltunk vegyes tüzelésű kazára, ami azt jelenti, hogy fatüzeléssel, mert mivel a szénnel még nem vagyunk, vagyis hát már elfelejtettük, hogy hogyan kell ezzel bánni, bátorkodtuk kiépíteni, az önkormányzattal fölvettük a kapcsolatot, hogy szeretnénk segítséget kérni, mert vagy áll, vagy bukik ez az egész rendszer, hogy azok az emberek, akiket mi éves szinten, vagy átlagban 50-60 embert el kell látni napi szinten, akkor az dugába dől. Akkor fel kell számolni. Na most ez az az adomány, amit, az nagy lelki adomány, amit kaptunk, ez azt jelenti, hogy nem véletlen csináltuk meg a hagyományos fűtőrendszert, vagyis a kazánt, ez most egész tavaszig ellát bennünket energiával, és túléljük. Talán soha nem jött még ennyire jókor az önkormányzat települési támogatás keretében nyújtott természetbeni tűzifája, amelyből az igénylő családok 2,5 köbméternyit kapnak. A tűzifa kiosztását most is a Közpark Kft. Munkatársai végzik. Természetesen folytatjuk, közel 40 család lesz, akik a napokba kapják meg az emelt adagot. Most 2 köbméternyi mennyiséget kap mindenki. Tehát azért az egy 15-18 mázsa fának felel meg. Ez azért a fűtési igényük egy harmadát biztos. Hát attól függ persze, hogy mennyi egy jelentős támogatásnak minősül. Természetesen ebben nem merül ki a rezsi támogatás rendszer. Több olyan pénzbeli támogatásunk van, és nem csak a fővárosi rezsitámogatás, amelyet lehet igényelni a hivataltól. Tehát azok, akiknek ez nagy kihívást jelent majd a tél, és még nem éltek ezekkel a lehetőségekkel, akkor érdeklődjenek a polgármesteri hivatalnál, mert hát ameddig pénzünk lesz, addig megpróbálunk mindenkinek segíteni a tél folyamán is, hogy megfelelő tüzelőhöz jusson, ha erre szüksége van. A támogatásra 4,5 millió forintot költött az önkormányzat.